F kör G függvényt kell megadni, ami azt jelenti, hogy meg kell adni a hozzárendelési szabályt. Tehát a Gx helyébe behelyettesítem azt, hogy X négyzet. Most pedig az F-be kell behelyettesíteni az X négyzetet. Tehát ebbe. Az X helyébe. Tehát ez a hozzárendelési szabály, most jön a értelmezési tartomány. Ugye az olyan x-ek halmaza, amelyek benne vannak a belső függvény értelmezési tartományában, de úgy, hogy ami abból lesz, tehát a gx, az viszont benne legyen a külső függvény, tehát az f értelmezési tartományában. Tehát x eleme dom g, az azt jelenti, hogy x eleme r, és a gx, vagyis az x négyzet eleme legyen a dom f-nek, tehát ennek a mínusz végtelen 1-nek. Tehát x négyzet az 1-nél kisebb egyenlő legyen. Gyököt vonok. X abszolút érték kisebb egyenlő, mint 1. Hol vannak olyan számok számegyenes, aminek az abszolút értéke, tehát a nullától való távolsága kisebb egyenlő, mint 1? Ez a nagy kérdés. Hát -1 és +1 között. Ennek kell a közös részét venni az x eleme r-rel, ami azt jelenti, hogy -1 kisebb egyenlő x kisebb egyenlő 1 lesz a közös rész, tehát ez lesz az értelmezési tartomány. Tehát, hogyha precízen le akarok írni az összetett függvényt, akkor úgy néz ki, hogy f kör g az a -1-1 intervallumot képezi le a valós számok halmazába. Olyan szabálya, hogy x nyíl gyök alatt 1 mínusz x négyzet. Jó, hát akkor nézzünk egy g kör f-et. És akkor hozzárendelési szabály. G az fx az gyök alatt 1 mínusz x volt. És most a g-t írom le, az x négyzetet, csak az x helyett ezt írom. Tehát gyök alatt 1 mínusz x négyzet, ami 1 mínusz x. Értelmezési tartomány. Az ehhez képest pont a fordítottja. Tehát x eleme dom f, de úgy, hogy ami abból kijön, az fx eleme legyen a dom g-nek. A dom f az mínusz végtelen 1. Az fx pedig gyök alatt 1 mínusz x. Eleme legyen a dom g-nek, hát a dom g az az összes valós szám, tehát ez könnyű lesz. Ezzel akkor nem kell foglalkozni. Csak ezzel, hogy x kisebb egyenlő, mint 1. Tehát ez lesz az értelmezési tartomány. Jó, ennek most ezt a hosszabb formáját nem írom le. Nézzük akkor a kettest. Feladatot.
Jó, nem írom le a adatokat, hanem kezdem azzal, hogy f zárójel gx. Tehát f, a gx az x-3, és most az f-et írom le, azok 2x, de amikor x-et írnék, akkor megállok, és megnézem, hogy itt a zárójelben, ugye az x az a zárójelben van. Mi van a zárójelben? x-3, tehát most azt írom le. Jó. Dom. F kör G. Ugyancsak nem írom le a definíciót, tehát a dom G-vel kezdem, tehát 0,5, x eleme 0,5-nek, zárt, de úgy, hogy ami abból kijön, tehát a gx, ami most x-3, az viszont eleme legyen a dom f-nek, és a dom f az -2, 4. Nyitott, zárt. Na végre egy kis izgalom. Tehát akkor 0 kisebb egyenlő x kisebb egyenlő 5, illetve x-3 nagyobb, mint -2, és kisebb egyenlő, mint 4. Mindhárom oldalhoz hozzáadok 3-at, 1, 7, és veszem a közös részét ennek a két intervallumnak. No. 0, 1, 5, 7. 0, 5. 1, 7. Ez a közös rész, tehát 1 kisebb x kisebb egyenlő 5. És kész. Most akkor egy G kör F-et is itt is csinálunk. Először a leképezési szabály, vagy hozzárendelési szabály. Azt mondja, hogy puskázok innen. Tehát akkor a G az fx az 2x volt, a G pedig x-3, de az x helyett most 2x van. És akkor dom azt mondja, hogy a belső függvénynek eleme az x, tehát a -2, 4-nek, de úgy, hogy az fx, tehát a 2x, az viszont eleme legyen a külső függvény értelmezési tartományának, tehát a 0,5-nek. 0,5-nek. Lehoztam mindhárom oldalt 2-vel, és veszem a közös részt. Hopp, hopp, itt mi van? Itt az x helyett -2-t kellett volna írnom. Ennyi. Jó, hát akkor közös rész. -2, 0, 2,5, 4. Tehát -2, 4. És zárt, 0, 2,5. A közös rész ez lesz.
Ez lesz a dom. G kör F. Hát intervallummal is le lehet írni, de az már részletkérdés. Jó. Harmadik feladat következik. Azt mondja, hogy F kör G. A Gx az micsoda? X per X mínusz 1. Az F pedig ez az édes. Csak hát az X helyébe ezt a törtet kell majd beírni. Tehát 1 meg 2-szer X plusz X négyzet. Tehát ez a hozzárendelési szabály. Nehogy egyszerűbb alakra hozzuk, mert azt nem kell. Nem kell. Tehát akkor következik a dom F kör G. Ami azt jelenti, hogy a belső függvénnyel kezdjük, az X eleme a G értelmezési tartományának. Az micsoda? R kivéve az 1. De úgy, hogy ami abból kijön, tehát a Gx, tehát az X per X mínusz 1, az viszont eleme legyen az F értelmezési tartományának, tehát a mínusz 1 végtelen zárt nyitottnak. Na végre egy kis izgalom újra. X eleme R kivéve az 1, tehát akkor X nem eleme 1. Jó. Itt pedig X per X mínusz 1, az mínusz 1 legyen, vagy annál nagyobb. Mínusz 1-nél. Na most, ha itt nulla lenne, olyan egyenlőtlenségeket elvileg kellett csinálni 9. osztályban. Mert ugye nullához képest nagyobb vagy kisebb az azt jelenti, hogy pozitív vagy negatív. Tehát a pozitív vagy negatívság az egy tört esetén elég könnyen eldönthető, mert ugye akkor pozitív egy tört, hogyha a számláló meg a nevező is azonos előjelű, és akkor negatív, hogyha különböző előjelű. Csak hát itt most mínusz 1 van, de hát könnyen tehetünk arról, hogy ott ne mínusz 1 legyen, hanem 0. Hogy lesz itt 0? Hát úgy, hogy hozzáadunk egyet. Ja, igen. Azért kell ilyen körülményesen csinálni, úgymond, mert ugye a diákok többsége egyébként beszarozna ezzel a nevezővel, de azt azért nem szabad, mert ha pozitív, akkor megmarad a relációjel, ez a szám, ha meg negatív, akkor megfordul a relációjel. Viszont ugye, hogyha ez konkrét szám lenne, akkor be lehetne szarozni vele, tehát mondjuk 5 lenne itt x nélkül, vagy 6, vagy mínusz 10, mert akkor tudnánk, hogy pozitív vagy negatív. De az x mínusz 1-ről nem tudjuk, lehet bármi. Ugye itt azt mondja, hogy nem lehet 1. Tehát lehet 1-nél nagyobb, 1-nél kisebb az x, abból következik, hogy az x mínusz 1 lehet negatív, pozitív, tehát itt két esetre kéne bontani, ami bonyolultá tenni. Így egyszerűbb lesz. Úgyhogy hozzáadok egyet, x per x mínusz 1 meg 1 nagyobb egyenlő, mint 0. Itt meg most az a probléma, hogy nem tört van, mert egy törtről könnyebb eldönteni, hogy mikor pozitív és mikor negatív. Most éppen pozitívnak kéne lenni, ugye nagyobb, mint 0, az pozitívot jelent. Úgyhogy itt egy törtet csinálok, közös nevező, x meg, és ugye az egyes, egy egész akkor lesz egy tört, ha a nevezője megegyezik a számlálójával, tehát ide is x mínusz 1-et írok. Tehát 2x mínusz 1 per x mínusz 1 nagyobb egyenlő, mint 0. No, ezt kell megoldani. Hát ugye egy tört akkor pozitív, nagyobb, mint 0, az azt jelenti, hogy pozitív, hogyha a számláló és a nevező előjele megegyezik. Ez kétféleképpen lehet, vagy úgy, hogy a 2x plusz 1 is pozitív, és az x mínusz 1 is pozitív, vagy pedig úgy, hogy a 2x mínusz 1 is negatív, és az x mínusz 1 is negatív.
Itt valaki azt súgja nekem, hogy itt az egyenlőséggel nem foglalkoztam. Hát most fogok foglalkozni. A tört mikor lesz egyenlő nullával? Hát, hogyha a számlálója nulla. Tehát ide egyenlőségjeleket is írok. A nevező viszont nem lehet nulla, mert nullával nem lehet osztani. Jó, most akkor ezeket megoldjuk. A felsőnek a megoldása, kivonok egyet és osztom kettővel, tehát x nagyobb egyenlő, mint mínusz 1 ketted. Az alsónak a megoldása x nagyobb, mint 1. Itt, mivel lineáris egyenletekről van szó, elsőfokúakról, tehát ugyanaz a megoldás, mint itt, csak megfordulnak a relációjelek. Jó. És ugye itt ez össze van kapcsolódva, ami azt jelenti, hogy venni kell a közös részüket. Számegyenes, közös rész. Tehát mínusz 1 ketted és 1, nagyobb egyenlő, mint mínusz 1 ketted, és nagyobb, mint 1. Mínusz 1 ketted 1, kisebb. Itt ez lesz a közös rész, itt meg ez, tehát itt az lesz a közös rész, x nagyobb, mint 1, itt meg x, hoppá, itt tele van a karika. Kisebb egyenlő, mint mínusz 1 ketted. Ja. Ennek el a közös része azzal, hogy x nem egyenlő 1, de mivel itt sehol, ha jól látom, akkor itt sem egyenlő 1-jel az x, meg ott se lehet ugye 1-jel egyenlő az x, magyarul ezt itt nem kell nézni, ez lesz a közös rész maga, tehát ennek és ezeknek a közös része az lesz, hogy x nagyobb, mint 1, vagy, ez fontos ez a szó ide, tehát uniót kell venni, tehát ez lesz az értelmezési tartománya ennek a f-körgé függvénynek, aminek itt a leképezési szabálya, ez pedig az értelmezési tartomány, és itt van vége a feladatnak. Jó, hát ez volt az f kör g, nézzünk egy g kör f-et is. A g kör f-et, csak hogy ne legyen túl unalmas az életünk. G kör f. Tehát G kör f. Az f az, 3-as feladatban vagyok még mindig. Az f az itt van. A g pedig x per x minusz 1, de az x helyett nem szabad x-et írni, hanem ezt. Tehát x, most ez az x, per x minusz 1. Tehát ez most az x, ból 1. Itt ez a plusz 1 meg a mínusz 1 kiesik, de hát az részletkérdés, úgyhogy akár hagyhatjuk így is, de azért lássák, hogy észrevettük a kis gonoszokat. Milyen jól néz ki, ugye? Na, hát akkor következik az értelmezési tartomány. Dom. G kör F. Az F. Hoppá, nem rakok ide egyenlőségjelet. No. Tehát akkor az F x eleme az F domjának, tehát mínusz 1 végtelen. De úgy, hogy ami abból kijön, tehát az fx, azaz az 1 plusz 2x plusz x négyzet, az meg a g értelmezés tartomány legyen benne, tehát nem egyenlő 1. Nem írtam le azt, hogy eleme r kivéve az 1-et, hanem rögtön már írtam egy ilyen kis csodát, meg ide is írok le ilyen kis csodát, hogy x nagyobb egyenlő, mint mínusz 1. Szóval ezt kell megoldani, meg ezt. Na végre valami. Újra egy kis izgalom. Hát de ez nem lesz annyira izgalmas, mert itt kivonok egyet, tehát x négyzet meg 2x nem egyenlő 0, és ezt vagy megoldóképlettel oldom meg. Ja, hát ugyanúgy oldom meg, mintha egyenlőséggel lenne, itt most át van húzva, csak ami a megoldóképletből kijön, az most nem lehet az x. De egyébként itt lehet x-et kiemelni is, csak azt valamilyen titkos oknál fogva a diákok nem szeretnek. X plusz 2 nem egyenlő 0,
És hogyha itt egyenlőséggel lenne, akkor azt kérdeznénk magunktól, hogy mikor lehet egy szorzat nulla. Nem akartam ezt most bekarikázni. Tehát mikor lehet nulla, hogyha valamelyik tényezője nulla. És mikor nem nulla, hogyha egyik se nulla. Tehát se az x nem nulla, sem az x plusz 2 nem lehet nulla. Tehát x nem egyenlő mínusz 2. És ugyanakkor x nagyobb egyenlő mínusz 1. Ennek a háromnak kell a közös része most. Mert ugye itt is és van, meg ott is és van. Azt mondja, volt nekünk egy mínusz 2-nk, egy mínusz 1-ünk, meg egy nullánk, tehát x nagyobb egyenlő, mint mínusz 1. X nem egyenlő 0, és x nem egyenlő mínusz 2. Hát akkor a közös rész az ugye egyrészt ebből, másrészt pedig ebből a végtelenben nyúló intervallumból fog állni, tehát ezt könnyebb leírni intervallummal. X eleme mínusz 1, 0, mínusz 1-ben zárt, nullában ugye nyitott, mert itt nem lehet. Unió nullától végtelenig, itt nyitott, ott is nyitott. Remélem nem rontottam el. Jó, ez volt a G kör F, és kész is. Kész is. Kész is, jól van. Értelmezési tartománya. Jó. 4-es. A 4-es 5-ös majd egy másik videóban fogom megcsinálni.